Ha itt maradnál, nem indulnék még én sem. Ha nem indulnál, nem lenne érkezésem. Hová is mennék, hová is lennék egyedül én. Nélküled nem kell útlevél. Az otthon ott volt, ahol bejártunk. Minden 100 000-szer már. S apánkat kértük, hogy vegyem fel most az egyszer, mert magasról más lesz a táj. Az otthon itt van, ha jössz mellettem, még ha nem is nézel rám. Tudod, már régen észrevettem, hogy szemedben én hazáig látok simán, ellátok simán. Rád nézek néha-néha, az otthon visszanéz rám. Az otthon ott lesz, ahol megállunk. Ki régen felvett, rég nincs már. Magunkban súgjuk, csak tegyél, mert ma végre megtaláltunk. Más lett a táj. Egy szívhez szalad sok kis ér, sok szívet hajt egy cseppnyi vér. Csak messze lennél, elég lesz mindig 4 liter. Hazáig elmész ennyivel, ha menni kell, de most jönnöd kell. Az otthon ott van, ameddig ellát. Vaksötétben 2 szemünk. Vaklovak vagyunk, az éjben nincsen út és nincs kötésem, de mi el mégsem tévedünk. Hazajár, minden emlék hazaszáll. Hazavág, mindent ez a hazaszáll. Hazajár, minden emlék hazaszáll. Sok kis ér, sok szívet hajt egy cseppnyi vér. Gyere. Csak messze lennél, elég lesz mindig 4 liter. Hazáig elmész ennyivel, ha menni kell, de most jönni kell. Haza éltünk itt el. Szuper vagy! Kérlek szépen, hogy válasszál egy ajándékot, amit még ki fogsz sorsolni. Személyesen egy ajándékot onnan a dobozból vegyél ki, dobd ide az első helyezettet, és akkor húzzál is egy számot, legyél szíves. Csak egyet. Igen, és az 5. számú versenyző. Kálmán, Endre Kálmán, 4-es, 5-ös? Nincs. Oké, akkor én húzok. Belenéztem, 18-as kék, kié? 28-as kék! Oké, átvesz, húz. Na gyorsan, először választ, utána húz. Teljesen mindegy egyébként, póló, piros póló. Rossz helyre tévedtem, nem találok az út elé. Ég 3-as. Nem lehet véletlen, ez a váratlan sötét. Biztos? Nem, na figyelj, én rossz az a szám. Gyere, választ, húz. Kibufog. És nem tudtam, mi zavar, de nincs még nagy baj.
Gratulálunk Iza. És mivel te vagy a legfiatalabb versenyző itt a mezőnyben, ezért egy külön kutyát szeretnénk neked elküldeni. Büszkék vagyunk, hogy már ilyen hamar elindultál. És egy pillanat. Egy kis energia. Jó, az összefogjuk a saját közöttünk. Gratulálunk, köszönjük szépen, visszamehettek. Amikor indulnék, meg sem mozdul semmi esély. Máskor a szíj szakad szét, és elszáll, mint a szél. Nincs baj. A megvan az időket is közben, gondoljátok? A rákot ideje, mert 23.43. Második helyezetre Bakucs Bálint. Egy kis energia, gratulálunk. Maradjál még megvan. Jó, szokott, megvan? Köszönjük szépen a velünk, visszamehettek a helyzetre. Következő koncertet elvég. Második helyezetre Simon Patricia. Ennyien vagyunk. Fotó megvan. Köszönjük szépen. Gratulálom. Tízés feletti fiú. Első helyezetre Sárközi Dominik. A Bakucs Bence. De hölgyük is lenne. A harmadik helyezetre Topszerük. Igen. Köszönöm.